Na hát itt vagyok újra, megint ugye a War Thunderrel. Ez a második rész. És most megpróbálok bemenni egy Historical Battle-be. Remélem fog találni. Igen, egész sokan vagyunk. Viszont akkor itt majd lesz egy kis vágás. És... tehát, hogy ne kelljen megvárnátok. Míg talál egy gameplay, vagy míg talál egy lobbit. Na, de be is tett egész gyorsan egybe. Itt van, na mit kell csinálni, destroy enemy planes and ground vehicles, bomb out the enemy base. Hát okés. Itt azért már fel kell szállni, de az is meg van jóval könnyítve, nem teljesen realisztikus. Azért majd megpróbálok realisztikusat is bemutatni, de az nem biztos, hogy fog sikerülni. Mivel este felé nem nagyon tudok felvenni videókat, és szerintem azért akkor lesznek a legtöbben. Csak Buffalóval mehetek. Ugye itt már nincs csak egy élet, amit látható, hogy a respawn left van. Na, de induljunk is neki. Kicsit még tölt. Én meg kicsit szarakodok a mikrofonommal. Hát akkor felszállás. Kicsit fel kell gyorsulni, és azonnal lehet feljebb húzni. Nem akarok 100%-kal menni, mondjuk elég ilyen 90, hogy ne én érkezzek meg legelőször. Az sose jó, azokat mindig leszedik, én azt vettem észre. Úgyhogy próbálok egy-két fős bolyba bekerülni. De még elég sokan nem szálltak fel. Itt látható a Help meg Advanced Controls. Azt F1-el tudom előhozni, kíváncsi voltam erre. Na jó, egy kicsit nézzünk vissza, mert most szerintem sikerült legelőre kerülnem. Aha. Azt viszont én nem szeretném, Héka. Jó, most előre engedtem őket, mert kicsit még feljebb is megyek. Hát igen, a Historical Battle mindig ugye először egy hosszabb kis repüléssel kezdődik, hiszen el kell érni a célpontot. Ez milyen jel? Ezt nem ismerem. Hú, nekik viszont van bombázójuk, meg mindenfele. De mindjárt elérem ezt az A pontot, most azért már szerintem lesznek ellenségek. Igen, és már van, aki oda is ért, láthatjuk, hogy már egy-egy tank ki lett lőve a 60-ból, mint azért ez még nem egy túl nagy veszteség, nem maradtunk le a buliról. Csak egy kicsit illedelmesen késünk. Minden úriember megvárattatja magát. És hogy látjátok, szerintem nagyon szép egy ilyen free-to-play játékhoz képest. A környezet jól meg van csinálva, vannak hegyes pályák, vannak szigetek.
Nekem nagyon tetszik a játék, mondom, számomra egy kicsit ilyen szerelmes látásra a játék. Tehát így megtisztult. Mondjuk ezekkel szokott az lenni, hogy egy idő után meg úgy megunom, hogy akkor soha többet. De ott is van már valaki. Rambózál mások kanyarban. Ajaj. Jó, sikerült visszahúzni. Hú, majdnem elcsapott. És most valaki mögöttem van. Remélem jönnek segíteni páran, mert hát most elég rossz helyzetben vagyok. Ajaj, már el is találták az egyik szárnyamat. És most igen, itt ő támad talán. Na gyere segíteni, léci! Mert szarba vagyok. És nem tudom, olyan, ketten is, az csodás. Igen, ő is le is látták a feleménél. Nem tudtam már mit csinálni, hisz ketten voltak rajtam. Hát akkor az egy elég csonka kis videó lett, mivel nagyjából senkit nem sikerült megtámadnom, és semmi problémát. Egyszer-ketten rám jöttek, hát ez a vagy, de igazából mégiscsak egy szimulátorjáték, és azért ebben ilyen is van. Hát nekem most pont sikerült egy ilyet kiszednem. Egyébként hasonlít a World of Tankshoz, ilyen értelemben, csak ott tank van, itt meg repülő. Hát igen, nem is kaptam túl sok mindent, na mindegy. Hát akkor sziasztok, és jövök már, mondom, megpróbálok egy realisztikus gameplayt is bemutatni, de az nem lesz könnyű.